Sziasztok, nem én vagyok Valáti János, csak valamit elmulasztottunk. Szeretettel köszöntöm Vigh Istvánt, a Környezetvédelmi Minisztérium államtitkárát, és tisztelettel kérném, hogy fáradjon fel a színpadra. Isten hozott István, köszönöm szépen, hogy elhozott. És most már tényleg Valáti János úr következik. Tisztelt polgármester úr, kedves hölgyeim és uraim! Magyarország híres borvidékei között sajnos hiába is keresnénk Debrecent, ellenben Balaton mellett 8 történelmi borvidéket is találunk, melyek közül egyik a szívünkhöz legközelebb álló, természetesen a Balatonfüred Csopaki. Debrecenben, ahol tehát nincs borvidék, ennek ellenére régi hagyománya van a bornapoknak, a bor szeretetének, és ez talán azzal is összefüggésben van, hogy Debrecen a költők bölcsője, és a költők kertje, ahogyan mondják. És a költészet és a bor elválaszthatatlanok. A bor fogyasztása szerencsére nem feltétlenül a borvidéktől függ. Hamvas Béla a Bor filozófiája című alapművében azt olvassuk, hogy az ivásnak egy törvénye van. Bármikor, bárhol, bárhogyan. Komoly idő, komoly ember és komoly nép számára ennyi elég. Ennyi elég van tehát miért inni, de kérdés az, hogy hogyan. És erre is válaszol Hamvas. Azt is olvashatjuk nála, hogy habár a borivásnak nincsen múzsája, ám helyesen jó bort csak azt tud inni, aki múzsai nevelésben részesült, állandóan költőket olvas, muzsikát legalább hallgat, és képekben gyönyörködik. Ez az ember ugyanis jól meg tudja választani a bármikorból a mikort, a bárholból a holt, a bárhogyanból pedig a hogyant, mert a kultúrát borfogyasztás szorosan összefügg saját kultúránkkal. Mi debreceniek egy a költők által deresre szorított városból, az egykori csikóbőrös kulacsok mellől mindenek előtt kultúrát kívánunk hozzátenni a borhoz. Csokonai, Petőfi és Adi csikóbőrös szerelmes versei, bordalai, és boros látomásos költeményei mellett a már idézett Hamvas az életvizét hasonlította a borhoz. Márai Sándor pedig arról beszélt, hogy a bor jellemes. Azt írja, a bornak, mint az asszonyhűségnek és a férfiúi becsületnek rendíthetetlennek kellett lenni, különben nem ért semmit. Továbbá, hogy a magyar bor megőrzött valamit a vérrel, verejtékkel, ősi munkával, harcokkal és kétségbeeséssel megmunkált magyar föld illatából, és a napfény édességéből, a feledkezés és a biztatás szelleméből. Móricz Zsigmond, aki szintén komoly debreceni múlttal rendelkezik, 933-ban írta egy riportjában. A második féldeci után igazat adtam annak az ideának, hogy úgy lehetne legkönnyebben boldoggá tenni a magyart, ha az elherdált milliókat borformájában osztották volna ki az adófizetők között, ivási kényszer mellett. Azóta 3/4 század telt el, és nem nehéz felfedezni az aktuális párhuzamot. Ma is mondhatnánk ezt. Vagy akár a borszót helyettesíthetnénk a kultúrával. Ez szerint úgy lehetne boldoggá tenni a magyart, ha az elherdált milliárdokat kultúra formájában osztották volna ki az adófizetők között, kultúrafogyasztási kényszer mellett. Tisztelt hölgyeim és uraim, bor és szerelem, szerelem és költészet, irodalom és művészet, bor és kultúra, ezek folyton összekapcsolódó fogalmak. Kezembe került egy igen vaskos, 5000 oldalas irodalmi antológia, Ó Füred, Drága Helikon címmel, mely arról is tanúskodik, hogy Balatonfüred az idők során szintén a költők, az irodalom tóparti kertje lett. Szíves város. Füreden most a bor képviseli a kultúrát, a múzsákat, az irodalmat, az emlékezést és a szabadságot. De a bor, ami okkal, móddal nem árthat, jelképezi az állandóságot is. Móricz úgy vélekedett, szerencsére bor is van a világon. A magyar bort az Isten külön a megszegényedett nemzet felvillanyozására tartotta fenn. A bor valóban megtette a magáét, az emberek úgy ültek az asztalok mellett, áhítattal, megelégedetten. Mindenkinek az az érzése volt, hogy Magyarországon vagyunk, ahol a bor istene külön gondol a nemzetre, amely 300 éve nem boldog. Azóta már majdnem 400 éve nem vagyunk boldogok, de ne csüggedjünk. Inkább nézzünk körül akár itt Balatonfüreden, és láthatjuk, hogy mi történik. Épül-szépül a város, helyben azért sok minden történik ebben az országban. Itt Füreden is a fürediek ápolják hagyományaikat, szeretik a kultúrát és a bort, marasztalják vendégeiket, fejlődik a város, a helyi közösség összefogásából, bizalmából és erejéből itt történik valami. És a füredi jó példa kell az országnak. Kedves hölgyeim és uraim, végül egy kortárs debreceni költő, Vitéz Ferenc rövid versidézetével ajánlom a füredi borheteket. Különös titkú nedű a bor, torkon csúszik, de a lélekig él. Vétked, átkod, könnyed ismeri, s minden korty után szebb jövőt ígér. Múzsai borokat kívánok a vendégeknek, és ha nem is csokonai csikóbőrös kulacsából, de zamatosan a poharakból, hogy a remény ízeit hozzák a borok a keserű szájba. Köszönöm.